Lábatlan 1992. augusztus 28-án nyitotta meg ajtaját a Néprajzi Helytörténeti Szoba az Alkamáti lakótelep 5-ös épületében. Községünk első gyűjteményét Szántó István több évtizedes gyűjtőmunkája alapozta meg. Szántó István nyugdíjas pedagógus, Ungváron született 1918-ban. 1942-ben szerzett tanítói diplomát. 1947 óta él lábatlanon. 37 év tanítói munka után 1979-ben vonult nyugdíjba. 1947-től vásárolta és gyűjtötte a népi kerámiákat és a népi eszközöket. Köszöntöm Szántó István nyugdíjas pedagógust itt a Néprajzi Múzeumban. Minden embernek van valamilyen hobbija. Ön miért választotta a helytörténeti dolgokkal kapcsolatos tárgyak, dolgok gyűjtését? Az egyszerű nép élete, munkássága, az érdekelt engem. És az egyszerű nép olyan szép dolgokat produkált, hogy ez megkapott engem. És diákkoromban is érdekelt a dolog, de mint pedagógust, akkor teljes odaadással nekikezdtem a néprajzi gyűjtésnek. A megyéből én is jártuk az országot, mert volt Dorogon egy ilyen egyesület, jártuk az országot, ilyen honismereti szakkört tartottunk. És amerre jártam az országba, mindenhol gyűjtöttem. Például, ha vásár volt valamelyik faluban, ahol voltam, ott rendszerint cserépedényeket is árultak. Például Sütőn is volt állatvásár, réges-régen, onnan is, Esztergomban is. És így gyűlt a gyűjtemény, a néprajzi. A végén már a házat úgy építettük, hogy ilyen padlás szoba volt, amilyen nagy a háznak az alapja, olyan nagy padlás szoba volt, illetve van. És én készítettem a polcokat úgy, mint itt, ki is festettem, és még egy jó pár darab van is belőle, a falon van. Környös körül ott volt az asztal, ebbe a gyűjteménybe látható Magyarország nagyobb fazekas mestereknek a munkái. Sok helyen jártam, mindig felkerestem, az volt az első dolgom, hogy van-e fazekas mester a helyiségben. Ha volt, az bizonyosan meglátogattam, és a legszebb darabokat megvásároltam. És így rengeteg cserépedény gyűlt össze sok-sok helységből és mestertől. Itt van például a magyar szombatfai, hát Budapesten rengeteg volt, amikor a főiskolára jártam, akkor mindig kinéztem egy-egy boltot, megnéztem a kirakatot, bementem a boltba, szétnéztem, egy-két darabot vettem, és amire még nem volt pénzem, az majd később megszereztem.
Szombatfán nem volt, magyar szombatfán, de nagyon megtetszett. Változatos minták, formák. A közelebbi Tata, hát ott és úgy is árultak. Voltam is a műhelyében. Ott szereztem a jó pár darabot, de innen is, itt is találtam ilyen használt edényt. Össze van drótozva, már nem használták, gyűjteménybe jó. Csákvári. A legtöbb, és a csíkos edény, amibe lekvárt tettek el. A következő Kaposvár, csibék és virágváza. A farka részén ki van alakítva vázának. Ez úgy szintén. Persze ez nagyon érdekes, a mohácsi. Fekete föld, fekete agyag. Van itt egy másik is, az pedig a nádudvari. A kettő között egy a mintát karcolja bele a mintát. Hadifogságból a keresztanyámhoz mentem haza, Körösladányba. Ottan ilyen használati edényeket készített az öreg fazekas, lúditató. Nagy lyuk van, ugye a lúdnak beleférje a sőre, és magas. Ez pedig alacsony, ez csibeitató. Ez galambitató. Itt van a lyuk, megtöltötték vízzel, rátették az alját, megfordították, és azon a kis lyukon mindig az a víz pótlódott, ahogy itták a madarak. Ha valaki ásott, vagy építkezett, és az alapozásnál, amikor ásta az alapot, talált ilyet, hát hozták nekem. Sok ilyen darabka is van, ugye, de hát, na. Ez kérem szépen
Ez egy nevezetes darab. Az igazgatóm Cucor Gyula bácsi volt, azóta Piszkei iskolának az igazgatója. Én azért kerültem Piszkére tanítani, mert akkor a feleségem Piszkén tanított. Az alapozásnál találták ezt meg, ezt a hatalmas urnát. És neked adtam, azt mondja, Pista, neked adom, tudom, te meg fogod őrizni. Hogy mind a mohácsi, meg a nárudvar is fekete agyagból készíti az edényeket. A mintázásban van különbség. A mohácsiba a minta be van vájva, itt pedig kővel kidörzsölik a mintát. Tehát amikor kiég, akkor fekete mat, és ahol dörzsölik, ottan ilyen fény, szép fényes lesz. És ez a fényes dísz, ez a díszítés benne. Hát itten megint a színeknek a tobzódása, a karszagi, ott fent. Könyv, ugye, és itt van szöveg van rajta, de pálinkás bugykos. Pálinkás bugykos ez. Itten egy kicsi díszbugykos. Itt követni lehet, hogy hogyan készítettem ezeket a színes hímes tojásokat. Egy gyolcsot fektettem le, arra rátettem a virágot vagy a levelet. Általában véve az öregnéni, aki kint csinálta, lábatlani petrezselymes. Azért petrezselymes, mert a petrezselyem az olyan növény, hogy télen is, ha a kertbe kint van, kizöldül, és húsvét előtt már levelet hajt. És akkor van petrezselyem zöldje, ugye? Hát itt van, rátettem a petrezselyem zöldjét, persze már nem zöld, mert ki van száradva. Rátettem a tojást, kifújt tojást, a gyolcsot 4 sarkáról összefogtam, és fönt spárgával vagy cérnával becsavartam. Na most elkészítettem a festéket, és belemártottam a festékbe. De erősen kellett szorítani, hogy ott, ahol a levél eltakarja, ott más színű legyen. Egy kicsit átnedvesedik, de megmarad a minta. Megmarad a minta. Tehát lehet árvácskából, nefelejtsből, különböző, minden. Itten környös körül. Ezek lábatlaniak, látod, azért van ott a lába.
hogy a sötét szín, majdnem a fekete. Van itten, hogy a fehér dominál, de nagyon jól mutat rajta környös körül, meg közepén a kék minta. Hamutartók. Hamutartók. Ezek mind végig hamutartók. És kis bögrék. Kis bögrék. Minden színbe. Ez egy kakas hamutartó. Hamutartó. Ez látod, egy nő, mintha egy kosarat tartana a fején, vizet öntenek be, váza. Itt van a gereben, belevágták a kócot, és meghúzták. A szár lepergett róla, és maga a kóc megmaradt, és abból fonták azután a spárgát, illetve a kötelet. A kötelet. Ez a cséphadaró, ezt is kaptam, amikor a búzát nem géppel, hanem ütögetik a kévét. Ez pedig a szalonát, amikor kisütötték, alá tettek edényt, a töpörtyűt, hogy ne legyen olyan zsíros, akkor kinyomkodták a zsírt, felfogták, és a töpörtyűt megették. Ez egy nagyon érdekes szerszám. Egy paraszt bácsika dolgozott, meg javítgatott kerekeket. Hát azt csinált egy ilyen egyszerű műszert. Ezt lehet kisebb kört, nagyobb kört, egy-egy rész eltörött. Tehát akkor úgy állította be, amelyik eltörött, pont azt. Például egy ilyen darab kellett neki. Látod? Akkor ezt lejjebb tette, bemért, és utána kivágta. Pótolta azt a részt a kerékbe, amelyik eltörött. Ez itten kötélcsavaró. Ezt csavarták, és akkor a spárgákat kötélé formálták. Tarkedlisítő. Hát, itt a vége, fosság. Ha elhiszed, ha nem hiszed, akkor gyere, nézd meg a gyűjteményt, és akkor elhiszed. Köszönjük szépen a tájékoztatást, és további jó egészséget kívánunk. Hát az kéne. Köszönöm szépen. Mi is köszönjük. Egészség.